Sokáig voltam távol. Szevasztok! Az van, hogy 2023 vége fele 1000 dolgot csináltam. 4 városnyi AFK Légió videót forgattam le nektek, szerepeltem egy YouTube-os tehetségkutatóban, rengeteg streamet tartottam, kimentem egy londoni sorozat premierre, felújítottam a stúdióm, majdnem mindent csináltam a filmkritizáláson kívül. Ez a távolságtartás pedig nekem is furcsa volt. Azt vettem észre magamon, hogy úgy viselkedek, mint egy ember, aki megpróbálja lerázni magáról a legjobb barátját. Kijött az új Vonka? Abszolút. Igen, persze benne vagyok, várjál csak egy picit, hopp, várjál, nem vettem észre, hogy... Hát nem az Atlanti óceán közepén vagyok egy szigeten? Whoops! A hasonlat pedig nem alaptalan. 13 éve vagyok Hollywood itthoni legjobb barátja, és annak ellenére, hogy a kapcsolatunk nem volt mindig felhőtlen, eddig jóban, rosszban kitartottam mellette, de most kezd elegem lenni a fasságaiból. Emiatt pedig elkezdtem agyalni a barátság mint fogalom mikéntjén, és elöntött az ihlet. Úgyhogy a Hollywood hírügynökség bemutatja a barátság extravaganza. Egy 4 videóból álló sorozat, ami csak látszólag egy mély értekezés a filmipar katasztrofális állapotáról. Igazából, amit itt láthattok, az egy történet a barátságról. Kezdjük már el! Szóval, jó napot kívánok, hölgyeim és uraim, ez itt a Hollywood hírügynökség, és beszéljünk egy kicsit a barátságról. Mert az van, hogy a barátság az emberi kapcsolatok egyik legfontosabb formája, és mégis nagyon keveset beszélünk róla, hogy hogyan kell jó barátnak lenni. Ha felmászol a TikTokra, 40 millió videót kapsz az arcodba arról, hogy hogyan kell jó férjnek lenni, mind a 40 milliót imádom. Tehát a feladat az, hogy tudjam, hogy nem tudom, amit tudnom kéne tudni. Tiszta. De a barátság, mint kapcsolat valahogy mindig ilyen adott készségnek tűnik. Pedig abszolút nem az, sőt, egy nagyon kemény elvárásrendszerrel rendelkező kapcsolatforma ez. Ezért foglalkozunk most vele 4 videón át. Kezdésként kezdjük a baráti konfliktuskezeléssel. Mert ahogy a magyar mondja, van egy olyan közmondás, vagy talán szlogen, hogy bajban ismerszik meg a barát. Azaz a közösen megélt konfliktusok legitimizálják a kapcsolat értékét. De most az van, hogy ez egy őrült elvárás. Ezen az alapon a megcsalás tükrében látszik csak a szerelem, az első körös kiesésben kupálódik össze a foci csapat, és területi felosztásában ismerszik meg a lengyel Virtus. Úgy értem, de na. Viszont azért mondjuk mégis ezt, mert hogyha nem a Redditnek nevezett megvetemedett szennyvermet tekintjük a társadalmunk letükrözésének, észrevehetjük, hogy az alkalmi emberi kapcsolatainkat javarészt felszínesen barátságos, azaz fele barátságos kapcsolat jellemzi, amit nem nagyon nehéz összehozni. Ne legyél seggfej és el fognak viselni. Viszont ezen túllépvén igazi barát lenni, az munka és felelősség. Amikor az egyik barátunk bajba kerül, vagy kialakul közöttünk egy konfliktus, ott kerülünk próbatétel elé, ott ismerszik meg a feladatunk, és ott vált át a barátság élményből feladatba. Ilyenkor be kell fektetnünk az erőt, a türelmet és az energiát abba, hogy karbantartsuk a barátságunkat. Figyelnünk kell arra is, hogy mivel tudunk igazán segíteni a barátunkon, és végérvényesen foggal körömmel össze kell tennünk egy egész videót arról, hogy mi van veled, Hollywood, ha? Mi van? Mit csinálsz? 2003 szó szerint katasztrofális volt Hollywood életében. Végeláthatatlan tüntetések, orra bukott megasztárok és sorra bukott gigafilmek. Szinte minden szegmensében szenved a filmipar, a legnagyobb stúdiók is negatívan zárták az évet. Ég a város, ég a ház is, gáz is. Emlékszem, tavaly úgy kezdtem az évet, hogy most aztán idén nagyon a melkasomra fogom ölelni Hollywoodot, és hát nem belehányt a garbópulcsim nyakába azonnal. De! Na most, a napi barátság tanulságunk alapján nem elégséges csak annyi, hogy szarszavakkal gurigázunk. Találnunk is kell valami kiutat ebből a pokolból, bele kell fektetnünk a figyelmünk és az energiánk abba, hogy valami megoldást találjunk Hollywood rendbetételére. Úgyhogy ez alapján nézzük meg részletesen, hogy mi taszajtotta a filmipart a szakadék szélére. Elsőként a megalománia. Oké, nem fogom felhozni ezredszerre is azt az antik tényt, hogy a streaming szolgáltatók szipolyozzák el az embereket a moziból. Ezt Hollywood régóta tudja, és már kezeli is. A probléma viszont ott van, hogy mivel kezeli. Mert Hollywood ahelyett, hogy megerősíteni magát abban, amivel igazán jó, nagykaliberű, unikális, kulturálisan összeterelő és technikailag kisképernyőn nézhetetlen csodák gyártása, inkább fogta magát és megpróbált ő is egy ilyen stúdió alapú IRL streaming szolgáltató lenni, ami nyomán jó pár éve már messze túl sok
és messze túl nagy költségvetésű film kerül a mozikba. Csak hogy értsétek, mennyire durvák a számok. 2022-ben 449 film került a nyugati mozikba, ami már önmagában majdnem 50 filmmel több, mint 2021 felhozatala, és azt hiszitek, hogy ez sok, de ez csak a Covid utáni visszaesés. A pandémia előtti évben 793 film került ki, előtte pedig 873 film! És persze, a globális lázleállás miatt ez a szám a felére csúszott vissza, de még így is egy átlagnéző számára ez kezelhetetlen mennyiség. Mert ti is vágjátok, hogy volt tavaly egy Indiana Jones és egy Hunger Games film is. Két méltán ikonikus franchise, tök mindegy, hogy milyen minőségű epizódja, amik a múltban lazán az év legfontosabb mozi eseményei lettek volna. De 2023-ban 20 másik nagykaliberű filmmel kellett versenybe szállniuk, emiatt pedig 2 darab percig volt időnk beszélni róla, és utána már mindenki el is felejtette az egészet. Ez a tanulság lényege, messze túl sok film jön ki, messze túl sok franchise-ból, emiatt a nézők nem tudják, hogy mi iránt kell igazán érdeklődni, ezért pedig nem igazán érdeklődnek egyik iránt sem. A másik komoly probléma a kapzsiság. Amiről itt beszélünk, az az egyik legnagyobb tőkével rendelkező szórakoztatóipari terület az egész világon, és valahogy mégse sikerült nem halálra dolgoztatni az év legjobb filmjének rajzolóit. Aztán az animációs kényszermunkát félretéve a stúdiók több mint 180 napig húzták a forgatókönyvíró és színész tüntetést is, és végül csak a nyári profit veszélyeztetése miatt voltak hajlandóak egy iciri-picirit engedni az embereknek, akik életbe tartják a szakmájukat. Aki Hollywoodban munkálkodik, annak garantáltan betegre kell dolgoznia magát, kivéve hogyha megasztár, akkor meg kirúgják egy 10 évvel ezelőtti tweetje miatt. Teljesen szürreális figyelni ezt a helyzetet. Gigászi költségvetésű filmek jönnek egymás után sorban, és a stúdiók mégse hajlandóak megfizetni az embereket, akik minőséggel tudnák felruházni ezeket, ami meg is látszik. Ennek az egész helyzetnek a folyamánya az, hogy a sablonos, ezerszer újraforgatott történeteket a nézők se tudják élvezni már. Minden második képregényfilmnek egy az egyben ugyanaz a története és a karakterei, az őket játszó színészeknek pedig több időt kell tölteni az edzőteremben, mint a porondon. És hogy mi ennek a viselkedésnek az oka? A részvényesek. Egy külön videót tudnék összetenni arról, hogy milyen borzalmas a stúdiórendszer anyagi szerkezete, de röviden összefoglalva a témánk szempontjából a lényeg az, hogy a filmeknek nem csak a saját gyártási költségüket kell megkeresni, hanem a marketing költségüket is, és a folytatásuknak az árát is, és a stúdió egy másik bukott filmjének kiesett bevételét is. Ez a rendszer sikerre van ítélve, good job everybody! Ja, és ezt az iszonyatos cashflow-t mára már csak úgy tudja garantálni Hollywood a részvényeseinek, hogy nem költ a tehetségeire és a művészeti minőségére. Oké, és a harmadik ok, ami a vesztébe sodorta Hollywoodot, az a filmek tematikai politizálódása. De várjatok, mert legyen tiszta. Ezt a pontot nem lehet annyival lerendezni, hogy ja igen, túl sok a politika mostanság a filmek körül. Ne! A művészet soha nem mentes a politikától. Mondok egy példát, nézzétek meg ezt az 1866-os festményt Túlmústól. A címe az, hogy vonakodó mennyasszony, és egy egyértelmű vizuális tiltakozás az elrendezett házasság intézménye ellen. Viszont manapság azért osztogatják meg a csajok interneten, mert pontosan így néz ki manapság egy nő, akit hazaérve azzal a hírrel fogad a pasia, hogy felmondott a munkahelyén, mert Andrew Tate szerint egy igazi alfa csak magának dolgozik. A művészetet mindig a társadalmi élményünk tükrében értelmezzük, a társadalmi élmény nyelve pedig a politika. De kicsit visszakanyarodva arra a tényre, hogy Hollywood nem hajlandó megfizetni azokat a forgatókönyvírókat, akik elég jók ahhoz, hogy pénzt kérjenek a munkájukért, a modern mainstream filmek nem körültekintő elemzés alá vetik a társadalmi élményeink politikai kérdéseit. Nem, ezek a filmek simán így arcon vágnak a konkrét szószerűsített politikai üzenettel. Ó Rómeó, mostantól homómeó. Tagadd meg atyád, dobd el nemed, mert annak ellenére, hogy az LMBTQ létélményével nem vagyunk hajlandóak foglalkozni, az túl érdekes és hasznos lenne. Itt van a srác, nézd, meleg, nézzé, oda meleg. Ha nem meleg, de meleg. És örüljél neki, hogy LMBTQ és nem LNBTQ, oké? De nyilván sehol nem látszik annyira ez a kínos erényfitoktatás, mint a nőknél. Emlékeztek erre a röhelyes kényelmetlenségre? Ez itt Hollywood mintapéldája arra, hogy hogyan hajlandó inkluzív lenni. Történeti szinten nem dolgozza ki, de jól marketingelhető látványban az arcodba tolja, hogy né de nő. Annyira nő! És javítsanak ki a hölgyek, hogyha tévedek, de szerintem
attól még, hogy valamiben sokan nő, az nem lesz nős. Ez tehát Hollywood politikai üzenet használata, egy lelketlenül üres arcoskodás, és annak ellenére, hogy bizonyos filmek sikerrel mennek szembe ezzel az árral, én nem tudom megdobálni a nézőket azért, hogy megunták ezt a marketing kamu felszínszerenádot. Ja, ugyanis végérvényesen az lett az eredménye ennek a trendnek, hogy manapság a nézők már nem csak az alapján választanak filmet, hogy mi érdekli őket, hanem az is fontos lett, hogy melyik filmtől várhatják a meglepetésszerű politikai üzenetpofont. Hiba. Szóval összefoglalván itt tartunk kicsit, leegyszerűsítettem az elemeket az érthetőség érdekében, de remélem átjött a fő gondolatsor. Hollywood az álomgyári státuszból odáig süllyedt, hogy értelmetlenül gigászi filmprojektekkel tömi tele a premier naptárat, amivel a nézők szórakozási vágya helyett a részvényesek növekedési igényét elégíti ki. Mindez persze annyi pénzbe kerül, hogy nem képes vagy hajlandó megfizetni azokat a tehetségeket, akik értékké formálják a filmjeit, így pedig tartalmi minőség vagy művészi relevancia helyett elkeseredett és álszent politikai udvarlást kell, hogy folytasson az egyre csökkenő kulturális relevanciája megőrzése érdekében. A helyzet elkeserítő. De ne aggódjatok, bőven van itt remény. Abszolút látható az egyenes út a filmipar rendbetétele felé. Viszont, ahogy azt a 2024-es amerikai elnökválasztások alcímében olvashatjuk, mielőtt boldogabbak leszünk, legyünk egy kicsit még szomorúbbak. A mai kritikára ítélt filmünk a Marvels, az MCU eddigi legnagyobb bukása, és remélem, hogy tetszett az elemzésem. Hogyha esetleg valamit kihagytam a film kritikája kapcsán, írjátok le kommentekbe, vagy kövessetek be Instán, ott mindig válaszom mi. Ja, hogy egyáltalán nem is volt még kritika? Azért, mert nem figyelték. Vegyük újra a videó elején elhangzott pontokat. A vállalhatatlanul alulfizetett és szépen lassan mesterséges intelligenciára cserélt forgatókönyvírók által összecsapott történet szerint a Marvel univerzum egy vadi új csapatot tudhat magáénak. Egy látszólag véletlen baleset ugyanis egy légtérbe sodorja össze Marvel kapitányt, akivel önmagában nem lenne baj, ha nem vált volna az értelmetlen díszpolitizálás kabala állatává a nézők szemében. Miss Marvelt, aki egy sorozatban szerepelt, amire senki sem emlékszik már, mert messze túl sok mindent kellett akkoriban egyszerre figyelemmel követni, és Fotont, aki egy kisvárosi Penny Market délelőttös pénztárosa, hogyha jól emlékszem. Bár a hármast összeköti egy misztikus erő, amin keresztül, ha használják a képességeiket, egymás helyére csereportálnak, de ez az amúgy halálmenő effektus teljesen primitíven néz ki, és messze túl keveset is használják, mert az animátor, aki a hatást rajzolta, fél munkaidőben kéregetni kényszerül a Blaha Lujza téri aluljáróban. Nincs idő azonban arra, hogy megfejtsék, mi miatt van a három nő szuper ereje összeláncolva, ugyanis megjelenik a főgonosz Dar-Ben, aki nem csak hogy szar-Ben, de kinézetre, motivációra és stílusra is egy az egyben Ronan the Accuser, csak ő nő, mert nézzétek, nő. A frissen összekupálódott hármasnak így együtt kell felvennie a küzdelmet a bosszúszomjas ellenféllel, aki megint 45-szerre el akarja pusztítani a planétánkat, és Nick Fury is benne van ebben a filmben, annak ellenére, hogy az ő története gyakorlatilag lezárult a Secret Invasion-nel, ami szintén egy sorozat volt, és hogyha ha nem, akkor nem rohadt életbe már. Remélem, egyértelművé tudtam tenni, hogy itt is az a helyzet, ami mindenhol máshol a helyzet. A Marvels nem csak az MCU legnagyobb bukása, de a teljes nyugati filmipar katasztrofális állapotának tünetlelete. Viszont jusson eszünkbe, mit beszéltünk a barátságról, bajban ismerszik meg. Úgyhogy nézzünk most rá higgadtan és támogató céllal a film problémás elemeire, mert őszintén nyivákolni mindenki tud, én azért vagyok itt, hogy segítsek. A karakterek terén borzasztó a helyzet, de könnyen felismerhetőek azok a pontok, amikből lehet tanulni, vagy amikre lehet építeni a jövőben. Marvel kapitány messze a legtöbb karakterfejlődést kapta ebben a filmben, annak ellenére, hogy az előző filmje a saját filmje volt. Nagyon jó ötlet volt körbejárni, hogy szerencsétlen csajnak a feladatköre olyan szinten kozmikus méretű, hogy szegény lány a végtelen űrutazás közben szinte mindig halál egyedül van. Emiatt ebben a filmben egy ilyen kínosan antiszoc kényelmetlenség a karaktere, mert ugye elfelejtette, hogy hogyan kell emberekkel kapcsolatot kiépíteni. Ez nagyon szórakoztató, abszolút alá van támasztva történetileg, nagyon jól van eljátszva a Brie Larson által, és végérvényesen messze túl későn jött. A nép már soha nem fogja megszeretni ezt a karaktert, ami szerintem igazából kár, mert annak ellenére, hogy Brie Larson tényleg egy állati antipatikus ember, amikor interjúkról van szó, egy nagyon tehetséges színésznő is, aki lazán el tudott volna játszani egy sokkal kidolgozottabb és ezért szerethetőbb karaktert. Na most Kamala Khan, mint Miss Marvel,
készüljetek föl rá, messze nem annyira irritáló, mint a sorozatában. Én lepődtem meg a legjobban, de annak ellenére, hogy ugyanazt a kis cukiskodó, irritáló görcsöt hozta, mint annó, egy idő után szépen lassan fejlődésnek indult a karaktere, ezért pedig a karakterével kapcsolatban azt tudom mondani, hogy a jövőben már van mire építeni. Ja, és ez releváns is lesz a következő videónk szempontjából. Viszont a harmadik főszereplő Foton, aki egy Jász-Szent Lászlói lektor, aki a harmadikos törikönyvemen dolgozott, hogyha jól emlékszem. Na most, a vágás ebben a filmben látványosan katasztrofális. Olyan szintű amatőr hibák kerültek bele a filmbe, hogy van egy pont, ahol két karakter beszélget egymással, de a vágás miatt úgy néz ki, hogy egy irányba néznek szembe egymással. Ez borzasztó, viszont ez abszolút nem a szakemberek hibája. Ez a rendszer hibája. A filmet messze túlságosan összecsapva gyártották le eredetileg, emiatt rengeteg újraforgatást igényelt, emiatt pedig nyilvánvalóan az új jelenetek nehezen összeegyeztethetőek a régiekkel. Kétségtelenül most így ez a film nézhetetlenül otromban van összeeszkábálva, viszont ez egy nagyon fontos tanulság a jövőt illetően. Ha kellő időt és teret engednek a film kreatív megtervezésének, akkor a film operatív gyártása sokkal egyszerűbben fog lefutni. Nem kell 40 filmet gyártani, és akkor nem kell összecsapni, ha? Mit szóltok ez? Végül pedig az utolsó és legfontosabb hazavihető tanulság a film lezárását érinti. Nyilvánvalóan itt jön a spoileres rész, jelzem, hogy meddig tart, úgyhogy nyugodtan halkíts le, vagy tekerd előre, de ugyan már úgyse fogod megnézni. Na, az ugye nekem barátok vagyunk. Szóval a film lezárásának két fő pontja van, egy kataklizmatikus menekülés és egy hősies önfeláldozás. Az első pont, a menekülés, az MCU egyik legviccesebb poénja. Átgondoltam, és nem túlzok, én vinnyogtam a vetítőteremben. Nyilván, hogyha elmesélem, akkor nem lesz annyira ütős, de a következő a helyzet. A lényeg az, hogy van ez a Goose, ez a macska alakú ilyen űrlény, ami meg tud enni embereket, és mint kiderül, a gyomrában tudja őket tárolni, és aztán ki is tudja köpni őket javarészt sértetlenül. Na most ez azért lesz fontos, mert egy ponton Goose lepetézik, azaz tojásokat tojik a hősök űrállomásán, és ezért kisváltatva a teljes főhadiszállást elöntik a kis cicák, akik szintén meg tudnak enni embereket, a gyomrukban tárolva, és szintén vissza tudják köpni őket. No, és a film lezárásában ez az űrállomás felrobbanni készül, viszont a mentőkabinokból csak egy marad a teljes legénység számára, amiben abszolút nem fér bele minden ember, viszont belefér minden kis cica, és ezért a hőseinknek az a legendás ötlete támad, hogy felzabáltatják a teljes legénységet ezekkel a flerken kis cicákkal, akiket beletesznek ebbe a mentőkabinba, leküldik a földre, és ott majd kiköpetik a cicákkal az embereket. És így kapjuk azt a látványt, hogy ilyen vörös villódzás közepette a lángoló űrállomás teljes legénysége sikoltozva menekül az emberevő kis cicák elől, akik nyomogják föl a népet, és közben szól a recsegő mikrofonból a főnöki üzenet, hogy ne meneküljetek! Adjátok meg magatokat a kis cicáknak! Come on, ez nagyon-nagyon vicces! És közben szólt ez az andalító zene, tökéletes vicc, imádtam. Viszont mindez után volt egy másik lezárása is a filmnek, ahol Foton feláldozza magát, ami egy borzasztóan sablonos és állati érdektelen esemény volt, mert legjobb tudomásom szerint Foton a nagynéni Múnak testvérének a fodrászatában gyakornok. Ki az a csaj? Nézzétek, végérvényesen a lényeg itt van. Igen, a Marvels rossz. Nem rosszabb, mint az Eternals, mert igen, egyetlen egy darab Marvel film se tud rosszabb lenni, mint az Eternals. De nem, mindez a minősítetetlenség nem azt jelenti, hogy a Marvel nem tud jót csinálni. Még itt, ebben a filmben is meg tudtam találni azokat a nagyon-nagyon-nagyon-nagyon mélyre elrejtett értékeket, amik miatt annó megszerettük ezeket a filmeket. Úgyhogy következő lépésként én erre szeretnék fókuszálni. Miután megbeszéltük, hogy mi a barátságunkkal a probléma, nézzük meg, hogy mit hozhat a jövő. A Young Avengers-t.